Hát sziasztok! Ebben a videóban arról szeretnék beszélni, hogy befejezem a videózást. Mégpedig azért, mert hát ugye már van közben az iskola is, meg minden, és akkor kevés videót tudnék feltölteni, tehát meg nem megy ez nekem így. És hogy hát igazából nem is tudom, mit mondjak, mert nagyon szeretném még tovább csinálni, de hát ugye nem tudom. És hát ez nagyon rossz, hogy így most abba kell hagynom. De ha sikerülni, hát hogy mondjuk mit tudom én, lehet, hogy később, mikor mondjuk már nem lesz iskola, vagy valami, akkor visszajövök még, de erre nagyon kevés az esély. És hát örültem, hogy itt lehettem a YouTube-on. És igazából itt erről szerettem volna beszélni veletek. Hát nagyon-nagyon sajnálom, hogy itt most ezt abba kell hagynom, mert nagyon jó volt itt lenni a YouTube-on, és videókat készíteni nektek. És hát nagyon sajnálom, hogy abba kell hagynom, de ennyi lett volna, és akkor sziasztok!